Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit egy újabb jó kis összefoglaló részben. A múlt héten már elkezdtük átvizsgálni azokat a köröket, amelyek a 2025-ös évünk első felét képviselték. A mai napon pedig nincs más feladatunk, mint az, hogy a tavalyi esztendő másik részét is megvizsgáljuk. Vajon voltak-e benne kellően meglepően izgalmas, vagy akár meghökkentő körök? Kezdjük is elsőként egy olyan autóval, amire nagyon vártunk mindannyian, és amelyen sajnos a gumi nem volt a legmegfelelőbb, pedig gyárilag szerelt abroncsokról beszélgetünk. Mégis ez volt talán a szűk keresztmetszet, így nem igazán tudta felvenni a versenyt legnagyobb ellenfelével, a korábban, a múlt heti műsorban már bemutatott M5-ös BMW-vel. Ez pedig nem más, mint nagy kedvencünk, az Audi RS6. Akarat az van benne. Igen, de kettővel lassabb, tehát egy puhán rajta volt, mert 66, neked 68 volt, és szerintem a BMW meg 69. Hát ott is ugye azért az Jó, az más volt. 1000 Nm. Igen, az előre elindul. És abban ugye az elektromos beletol a nulladik pillanatban. Igen. Az érződik, hogy az jóval gyengébb, mint az új M5. Igen? Aha. Hát de az új M5 értelmetlen erős. Tehát szerintem ez a teljesítmény, amit És mondjuk emlékeidben egy előző, tehát a 625-ös M5-höz képest, valami azt tudja. Szerintem ez az autó kb. Csak az a furcsa, hogy látod, ő is nem azt látom, hogy a kanyarba őrült a fennő. És utána ki tudsz fordulni, meg könnyűen húzod a fenekét. Oda is 14, igen, és ott is el kell vegye. Igen. Neked 18 volt, neki meg 14, tehát hogy nem érzem, hogy ebben túl sok van még. Maga a tapadás nem annyira jó, valahogy vezetni jó. És tudod mi a baj? Hogy 2 tizeddel még a múlt heti Cayman is gyorsabb. Hát de azért mondom, az extrém módon tapadt ehhez képest. Tehát az a baj. Megint látszik, hogy valószínűleg az a lóerő ide a legjobb. Nem, ez már megint csak. Ott lehetne több, mert az annyira tapadt, hogy azon még lehetne. De itt, mivel jóval nehezebb és kevesebb a tapadás. Próbált rövidíteni az úton is, igen. Volt a tavalyi évben egy olyan adás, amikor próbáltunk normális, elérhető szedán autókat is megmutatni nektek, amelyek egyébként nekünk is nagy kedvenceink. Így jutott el hozzánk egy picikét tuningolt Alfa Romeo Giulia is, amely bizony ahhoz képest, hogy nem a QV verzió volt, eredmény szempontjából talán még annál is meglepőbbet hozott. Azt hiszem, a tiéd 68 volt. Úgy elindul, Igen. elindul, látszik. És mondom, itt is, amikor majd jön, majd nézd meg, hogy sleeper, tehát nem hallod, nem látod, csak olyan marha gyorsan eltűnik. De látod, milyen nagy karosszéria mozgások vannak? Igen. És az ív belső füstöl. Igen. 105, neked 108 volt az átmeneti. Jobban jötték ki a kanyarból. Nagyon jó, ezek nagyon jó alfák még. Nagyon jó kocsik. Mindig, mikor látom, hogy itt megy nálunk, és így kiderül, hogy milyen jó, mindig megdobban a szívem, hogy egyet el kéne rakni, de... Hát, sok mindent el kéne rakni. Annyi mindent el kéne rakni, igen, ez a szomorú. Kíváncsi vagyok. Ugyanúgy nem látom benne az időeredményt, mint ahogy a BT-et se láttam, de... De úgy halad, úgy szép csöndbe, igen. Úgy teszi a dolgát. A kombiautók nagy kedvenceink, és mióta megjelent az M3-asból a hosszított verzió, már nálunk is nagyon sokszor bizonyított.
Ugyanakkor ez a modell is kapott egy kis vérfrissítést, és bizony picivel erősebbé vált, sok apró szempontból is változott, és ebben a verzióban kapható manapság, ezért mindenképpen ki akartuk próbálni, hogy a pályán vajon ez a bizonyos fejlődés mennyit hozhat. Az eredmény pedig önmagáért beszél, hiszen sose gondoltuk volna, hogy egy kombiautóval tudunk talán az eddigi leggyorsabban közlekedni. Nem olyan eszeveszett a hangja. Nem emlékeztem, hogy... Nem ilyen tolakodó hangja. Nincs tolakodó? Egész kis csöndes. Hát ha akartak hagyni az Akrapovicsnak is lehetőséget a bizonyításra. Azért nagyon jól mozog, rohadjon meg. Az a baj, mert mindig egy kicsit tortolós. Igen. Próbál nagyon kultúráltan menni. 111 az eddigi forgatási nap leggyorsabb átmenete. Bele kellett libbentenie, meg egy kicsit meg is kellett baloznia, tehát még az átmenetnél is megtologatja az orrát. Azt érzem egyébként, hogy nem a hátuljával szemben, hanem inkább az elejével. Azért nagyon hideg van neki a színszám. Oda kihúzott, igen. Az elmúlt esztendőben volt egy olyan autó, amelynek az ára egész egyszerűen érthetetlen volt számunkra, cserébe, amit hozott technikailag és eredményben, na az is az volt. 300 lóerő és nem egészen 1000 kg hátsó kerékhajtáson, nem más, mint az Alpine A110R. Valami elképesztő ez a kocsi, ahogy mozog, lássuk. Egyébként tényleg a Forma 1-esek szoktak panaszkodni ezekre a szélbelökésekre, az benneteket itt nem zavar? Egy ilyen komoly árós autónál már lehet. 78 a rajt. Nem rossz. Nem rossz. Az ahhoz képest, hogy csak két helyen hajtsz? Igen. De két milyen helyen? Hát a két hátsón. Igen. Jó, azért Zsolti menekül fölfele a drónnal. Figyelj, lóerőben ugye nem több, tehát az a vicces, hogy ugyanez a 1.8-as motor 300 lóerő. Igen. Tehát azzal nem feszítették ki magukat, hogy ez minden más. Hát de olyan úttartása van, hogy Jézusom, hát mint egy versenyautót nézni. 110, ugye a BMW tudott 115-öt. Igen. Úristen. Hát az 530 ló. Az 530 ló, igen. Összkerékkel. Meg Ki a az kanyarból. Egyébként azzal is mázdisták vagytok, hogy a Tulaj Cup 2-vel hozta, tehát hogy nincs elsporolva a gumi sem. Ez a bizony karosszéria. Ezzel tudod megvenni. Igen, azzal jön. Hát hogy ez pályázásra van kitalálva. Kanyar közepétől félgáz. Te jó Isten! Han és Brian autója mellett rengeteg kulisszatitok és elmebeteg Verda a csatornán egyenesen Japánból. Szétadom a csávót, hogy makkorcipőbe és öltönybe egy ilyen autóval kijött. A kipufogót még ki tudták egyenesíteni. De hát ezt kapta. Na, így van. Közel 30 rész arról, hogy a Szigetországban gyakorlatilag minden tuning megengedett. Kattints a Japán Special lejátszási listánkra és éld át velünk az autósok mennyországának élményeit. Ahogyan az első fél évben is volt Rally 2-es versenyautó, természetesen ez a sztori nem maradhatott el a második fél évből se, amikor is az aktuális ORB abszolút magyar bajnok hozta el autóját, amely nem más, mint a legújabb Skoda Fabia, és amely mögött a csapat a világbajnokságon is méltán elismert, népszerű Eurosport Racing. Nem program volt. Mennyire durva, hogy a melegítés
közlekedésnél is azt gondolja az ember, hogy komoly a kocsi, meg komoly a hangja, meg a komoly a minden, és fölkapcsolod a programot, és mintha egy ilyen vadállat akarna elszabadulni. Gyorsításra figyelj meg, azon fog múlni. Mert látszik, hogy ha gyorsan mész be, akkor nagyon ottholossá válik. Nem az én stílusom sajnos. Hát azért mondom, hogy fogd vissza. Igen. Ezért szóltam előre, hogy fogd vissza bejárati éveket, és a gyorsításra figyelj. De most úgy vagyok én. Nem, csak az időre kéne menni. Értem én, fiam, de... Próbálta rádobni is. Igen. Egyre gyakrabban vannak vendégeink a villanyos világból, és természetesen idén sem maradhattak el a 800 lóerő fölötti elektromos autók, melyeknek idei legizgalmasabb tesztpéldánya számunkra a legújabb Porsche Taycan Turbo változata volt, amely 884 lóerővel próbálta felszakítani Kakucs aszfaltját. Végig húztak két gumnyomot, látod? Jézus, 73, halad az 52-höz képest, ezen a rövid távolságon. És igen, tehát lefestette a két guminyomot. Megvan, hogy hol kell kigyorsítani, mert felfestette. Arra állj rá, mert ott jobb lesz a tapadás. Igen. Hát gondoltam én mindenre. Meg ugye azt szoktátok mondani, hogy az elektromos autókkal nyilván főleg egy ilyen erőssel a sikánhoz való megállás is azért már ott húzod a kormányt magadra. Milyen óvatosan jön át. Igen. Odáig meg mész, mint az őrült. Hát ugye amiben szerintem a Taycan sokkal jobb, mint a Plaid, az a fék teljesítmény. Tehát ezzel azért bátran lehet menni a kanyarokhoz. Ugye a Plaiddel nekem már a 112 és fékezni kellett a sávváltásnál igen. megint, mert már azonnal keresztbe. igen, hát 20 kell össze-vissza. Kegyetlen. Hát ugye ehhez a teljesítmény az igazából egy szemésztling gumi ír le, csak azzal meg ugye utcán nem járkálsz. Zsoltinak úgy kell menekülni fölfele a drónnal. Hát nem tudja ezt lekövetni. Ott mennyire lassú. Igen, a többi részhez képest, ahol azt látod, hogy milyen kegyetlen gyors, igen. Egy átlagos sikán átmenet meg lassúnak tűnik, igen, valóban. Hát, figyelj, ez így hang nélkül, ez borzasztó. Igen. Kegyetlen. Becsületes Nepper barátunk idén kétszer is hozott autót a műsorba. Az első fél évben még a Renault-ját, majd a második fél évben segítségével picit meg tudtuk menteni a piros autó, azaz a Fiat 500-as Abarth becsületét, amelyből Nepper elhozta a sajátját, és a fiúk egy jóval komolyabb időt tudtak autózni, mint korábban jó pár évvel ezelőtt a híres kis pirossal. Figyelj már, ahhoz képest, hogy milyen kicsi, a hang, ami jön belőle, igen, az nehezen egyezteti az ember össze az agyban a képpel. Várj, amikor beállsz egy mélygarázsba, És várják, hogy beindítod az autót, mész a mélygarázsban, és látod a szemet, hogy áll az ember, és nézel az autó fölött, Hogy és hol jön a keresi valami. a forrást, tudod, és nem jön össze, hogy ez ebből jön. Neki most is, meg kettősből is elpörgött. Igen, de egyébként azért így emlékeim alapján már most jobban megy, meg halad, mint a korábbiak. Én a csendben nézem mindenki. Hát nem, ki nagyon várja. Én nagyon tetszetősnek tartom és figyelgetem. Mennyire pici, mennyire vicces. Cuki. De nagyon jó a forma, nekem azt tetszik benne. Az biztos, hogy nagyon jól néz ki.
Amikor ezek kupásként versenyeznek, az nagyon vicces. Igen. Forgatgatja. Ez egy jó kis, ez a jó retro forma, mint egy Minion sikerült. Ezeknek a retrózása még nagyon jól sikerült, igen. Bár egyébként most sem mondhatjuk, hogy baj van, mert az 5-ös is milyen marha jól néz ki. De nézd meg, hogy az 5-ös is kurva jó. Igen, zseniális forma, de hogyha megnézed az 500-as, ahogy szépen így fejlődött és jött, nem nagyon nyúltak bele. Igen. Tehát nagyon sikerült megtartani. És a bőrt lehúztak róla, te jó Isten. Hát igen. Nagyon durva. A Beetle lett meg valamiért. Igen. Igen. Igen, az egy picit elhalt, igen. Mert azért ránézel a legújabb 500-asra, meg az elsőre. Nyilván kétszer akkora már az új 500, de akkor is látod, hogy ezek Persze, rokonok. Igen. És hogy zárszónak egy igazán hangos és izgalmas kocsi maradjon a műsorban, karácsonykor itt volt velünk Pap Arni, és az ő zöld Honda motorral megáldott Lada formájú szörnyetege, amely szekvenciális váltóval és 240 lóerő fölötti teljesítménnyel próbálja megmutatni azt, hogy mire lehet képes az orosz technika, hogyha nagyon komoly magyar mérnökök elkezdenek beleturkálni. Lássuk, mit tudott a zöld. Na nézzük, hogy megy ez, aki mindig ezzel megy, vagy sokszor. Elég tehetséges. Igen. Mennyivel sokáig, több ideig hagyta, hogy forogjon alatta? Ez gyakorolja. Hoppá. Direkt dobálja ő. Dobálgatja, igen, így megy, azt mondta. Aha, igen, az most inkább. Csak ez így sok. Nem, Arni alapvetően is így vezet. Egy kicsit ilyen vadabbul beteszi. Azt szereti, ha elején tuti befordult az eleje. És inkább a hátuljával játszik. Itt nagyon jól lehet irányítani Itt a nagyon, hátulját. Mondjuk ez már, ez a show. Figyeljetek, látványra VB! Igen. Igen. És fogadjunk, hogy nagy mosollyal fog kiszállni. Hát, Reméljük. látszik azért, mennyivel magabiztosabban kezeli. Hát. Meg ügyes, mert nem esik vissza neki a fordulat egyáltalán, Hát tehát ez a tudja, hogy rutin, kell meg a- fenntartani. Mégis magára faragta. Hát le a kalappa. Az igen. Ezek voltunk tehát 2025-ben, a két műsor megmutatta nekünk, és bízom benne, hogy nektek is, hogy nagyon sok izgalmas körünk volt, amiket bármikor érdemes visszanézni, hiszen fönt vannak a csatornán. Jövő héten egy beszélgetős műsor következik, amikor elmondjuk, hogy mi várható 2026-ban, akkor is legyetek majd itt. Addig pedig azt ajánlom, hogy iratkozzatok föl ide a YouTube-ra, de természetesen kövessetek bennünket minden social felületen, Facebookon, Instán és a TikTokon is. Jövő héten találkozunk. Sziasztok! Ha különleges autós programokat keresel a Phoenix Motorsport kínálatában, biztos találsz megfelelőt. Hozhatod a családodat, barátaidat, vagy akár munkatársaiddal együtt is jöhetsz. Csapatépítő autós tájékozódási és élménytúrák, vezetéstechnikai képzések, résztaxi, egyedi igényekre szabott programokkal várunk szeretettel. Jelentkezés info@phoenixmotorsport.hu. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a live timing adásokról sem.